Nehezen kezdődött a mérkőzés a topolyaiak számára, kemény becsúszások és sok sárga lap jellemezte a találkozót. Az első félidőben a topolyaiaknak sok helyzetük volt, de ezeket nem sikerült senkinek gólra váltania. A vendégcsapat egy beadását követően Nemanja Brankovics által megszerezte csapata első gólját. Az első félidő a vendégek 1-0-ás vezetésével fejeződött be. A második játékrész nehezen indult a topolyaiak számára, de sikerült kiegyenlíteniük az eredményt. A mérkőzés végül a vendégek győzelmével fejeződött be, ugyanis az utolsó percekben a Szindzselics csapatának sikerült belőni a nyertes gólt, ezzel beállítva az 1-2-es végeredményt. Sad za neke dalje planove i ciljeve ne znamo još, bio nam je prvo cilj da ostanemo u ligi, a sad s obzirom da se penjamo ka vrhu, vidjet ćemo za buduće, može i neka Superliga bude, zavisi kako se bude kretala tok sezone. A topolyai csapat számtalan helyzete maradt ki, és egy gólt tudtak szerezni, ami kevés volt ahhoz, hogy elkerüljék a táblázaton előttük álló Szindzselicset, már a következő mérkőzésre koncentrálnak. Hát, utakmica bila vrlo teška, kao što ste sami videli. Pravi derbi, četvrti, peti na tabeli. Bilo je 2 boda razlike pred ovu utakmicu, sada ja mislim 5. Teren je bio težak, vreme teško za igru, protivnik mnogo čvrst, došli su organizovano, namestili se kao prava ekipa i po 3 boda su vratno ljudi došli, tako su i kući odneli. Jelenleg a TSC csapata maradt az 5. helyen 28 ponttal, előttük a Szindzselics csapata 33 ponttal áll a 4. helyen.